Jó estét kívánok, köszöntöm a KSZT televízió nézőit. A mai Balatoni Mozaikban Balatongyörökre látogatunk, megbeszéljük, hogy mik azok, amik még az elmúlt 3 hónap során történtek, hiszen szeptember végén volt adásban a település, és mik a tervek a jövőre. Ez is fontos, és egy kicsit a civil életet is most bővebben ki tudjuk fejteni. Bánkiné Király Zsuzsannával, Balatongyörök község polgármesterével, akit szeretettel köszöntök a stúdióban. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Szeretettel köszöntöm a nézőket is. Várom a kérdéseket. Polgármester asszony, először beszéljünk egy kicsit a testületi munkáról, hogyan zajlik az önkormányzat tevékenysége. Nyilván az önkormányzat azért, ha valaki a közösségi platformokat böngészi, akkor kap bőven hideget és meleget, borzolja a kedélyeket, a strand, aztán a volt BM üdülő, úgyhogy ezekről mind-mind így csokorba szedve a fontosabbakat emeljük ki, hogy miért kap ez ekkora úgymond népszerűséget, és mik ennek a megoldási lehetőségei, lecsengései, hogyan zajlott az elmúlt időszak? Hát nem véletlenül, ennek több oka is van. Hát ezek kimondottan ugye támadások, amiket kapunk, és az egyik oka az helyi politika, tehát engem gyengíteni, a másik meg országos politika és a kormánypártot gyengíteni. Tehát ez a kettő tematika, ami összeadódva alkalmas témákat hoz, illetve tudni vélik, hogy hoz, pedig ez nincs így, de lehet vele hergelni. Úgyhogy a strandi szerződések kapcsán is volt egy nyomozás, el kell, hogy mondjam, de tisztáztuk magunkat. Tehát azt a látszatot keltik, mint hogyha mi jogtalanul hoznánk létre egy strandi vállalkozói szerződést, de nyilván ügyvéddel, sőt ügyvédekkel és a jegyzővel 3 hónapig gyúrtuk azt a szerződést, mivel az volt az egyik vád, hogy nincs versenyeztetve. A tulajdonosok, van köztük olyan, aki 30 éve birtokolja ugyanazt a büfét, és ő építette, mert Balatongyörökön az önkormányzat területe, de a felépítmény a bérlőjé, bejegyzett földhasználati joggal, ezért a versenyeztetés is olyan feltétellel mehetett volna, hogy tőlük hozzájárulást kérünk például. De hát nyilvánvaló, valaki 1 forinttal többet ígér, akkor bontsa le azt a felépítményt, tehát ez nem volt járható út. Ez ugye egy örökség, sok egyébbel párhuzamba, és adott volt ez a földhasználati jogbejegyzést. Ez egy régi, ugyan nem 30 éves, de 25 legalább, 2007-ben helyesebben, akkor 20 éve történtek bejegyzésre, és ezzel a feltétellel tudtuk mi a továbbiakat folytatni, ezért nem volt szándékunk megversenyeztetni, és olyan előírásokat írtunk a szerződésbe 3 évre előre vetítve, hogy olyan fejlesztést kell végezni a tulajdonosoknak, például a palattetőt lecserélni, illetve ahol nincs burkolat, burkolni a teraszukat, stb., hogy ilyen 15-20 milliós fejlesztések, ezt ők vállalták. Ugyanakkor az önkormányzat nem elővételi jogot jegyzett be, hanem vételi jogbejegyzést, ez földhivatalnál van, egyoldalúan indítható, hogyha 3 súlyos szerződésszegés van, mondhatja az önkormányzat, hogy piaci alapon, értékbecsülő által megállapított piaci áron megvásárolhatja az ingatlant, a büfét, tehát ennek nem is örültek a vállalkozók, de ilyen biztosítékok lettek az önkormányzat védelmébe beépítve, és nyilván ennek fényébe teljesen más mutat a valóság. Az, hogy mennyivel károsítottuk meg az önkormányzatot egy 3 ismeretlenes egyenlettel, hogyan számolunk. Tehát ezek a fejlesztések korábban nem voltak előírva, mi ezt annak érdekében építettük be a szerződésbe, hogy a strandunk egy komoly 21. századi fejlődést mutasson, egy elvárható, és ennek szép példája is például a promenádfagyi pont,
abszolút 21. századi, és egy magas minőséget képvisel. Közben most már azóta újítják fel a többi gombát is, tehát van olyan, aki már teljesen újjáépítette, úgyhogy folyamatosan mennek ezek a fejlesztések annak érdekében, hogy megújuljon, és minél inkább szebb látványt nyújtson, kiszolgálja a turistákat és a helyieket, mindenkit, aki strandon megjelenik, úgyhogy nekünk ez az érdekünk, és ezt tartottuk szem előtt. Ez gyakorlatilag egy kényszerpálya is, hogyha tetszik, illetve egy költségmegosztás, mert ugye a másik vetülete az lenne, hogy az önkormányzat mondjuk az egész büfésort a saját költségén újjáépíti, és utána ugye a bérleti szerződéseket az egyes egységekre megköti. Tehát ez irgalmatlan összeg, ezt azért Balatongyörök község önkormányzata sem, nem azt mondom, hogy ő nem, senki nem tudja ezt így vállalni, hogy mondjuk ma a 21. században, 2025-ben, 6-ban egy komplett büfésort mondjuk úgy, hogy már csak rá kelljen csatlakozni a különböző berendezésekkel, eszközökkel, de mondjuk fölépítsen. Jól értem? Tehát ez a helyzet, hogy próbálják a költségeket megosztani, és őket bevonni a fejlesztésekbe. Volt Balaton környékén már olyan település, aki ezt tudta finanszírozni. Jelzem, a Széplilátó strandon úgy történt a bejárat tervezése, hogy a tükörképébe egy büfé létesüljön, ezt sem tudjuk megvalósítani, tehát ennyi forrása sincs az önkormányzatnak erre. A későbbiekben pedig a fenntartás lenne az, ami megint egymásra mutogatás, és akkor ki rakjon bele pénzt. Ezért tudom mondani, hogy az óvodánál lévő szolgálati lakásfejlesztés is azért lesz majd pályázatból megvalósítva, mert ott áll, nem tudom, 20 éve lelakottan, és az önkormányzatnak soha nem volt akkora forrása, hogy azt megvalósítsa. Így ez a pályázat lehetőséget biztosít, hogy investáljunk, és egyáltalán hogy tudjunk vele mit kezdeni, mert olyan állapotban van az az épület, hogy oda már vendégfogadásra tehát nem vinnék senkit, illetve hát helyesebben használjuk azért, mert a vízimentőket ott helyezzük el, illetve ilyen nyári szezonmunkásokat, de sajnos az már nagyon szánalmas minőségben van a tulajdonunkban. A másik az pedig ugye a település képvédelme, és ugye ebbe próbálnak belekapaszkodni ugye egyrészt, másrészt meg ugye ilyen vagyonelherdálás kapcsán ugye nem az önkormányzathoz tartozó volt szállásépület ügyében. Igen, a BM üdülő kastélyszálló egyébként egy gyönyörű épület önmagába, de ezt már múlt időben kell mondjam, mert most már tényleg nagyon rossz állapotban van. Viszont 24-ben, amikor az államkincstár harmadszorra írta ki az értékesítését, akkor ez a cég meg tudta venni, és azóta magántulajdonban van. Ők egyrészt csak arra 10 millió forintot költöttek, hogy feltérképezzék ezt a helyi védett műemléképületet, tehát nem országos védett, helyi védelem alatt van, és teljes mértékben, most el is hoztam egyébként azt az anyagot, amit ők nagyon alaposan feltérképeztek, és ők szeretnének felújítani. Patinás maradjon, mert ott egy nagyon szép halépület van, tehát a lépcsőház is egy nagyon szép korláttal, tehát szándékukba áll megtartani ezeket a védendő motívumokat a külső homlokzaton is. Ugye 1931-ben kezdték építeni, számvevőszék üdülője volt, és 1934-ben készült végül is el. Ez egy, hogy mondjam, akkor abban az időben is meghatározó volt ez a fejlesztés, hiszen belegondolunk, hogy ott a halászházak között, és aztán följebb pedig a parasztházak között megjelent ez a nagy épület,
amihez Balatongyörök lakosai, illetve az elöljáróság a temető végét adta hozzá. Tehát ez egy nagy döntése volt az akkori 100 évvel ezelőtti embereknek, és ők úgy döntöttek, hogy a fejlődés ez. Egyébként nem volt egy rossz döntés, hiszen akkor olyan befolyásos emberek kerültek már Balatongyörökre, akiknek aztán majd később a mólót is köszönhetjük, és az a mai napig egy nagy kincs, mert nem minden balatonparti település tudhat magáénak egy hajókikötőt, úgyhogy ilyen fejlesztések indultak el. Ugyanakkor az épület egyik folyosó, tehát egyik emelete folyosón lévő fürdőszobákkal bír, mert ez még a régi rendszerből így maradt. Aztán az állam abban az időben, mikor a Covid volt, akkor nem szerette volna, hogy Olaszország mintájára itt az utcán halljanak meg emberek, és akkor egy brigádot ide küldött 2 busz katonát, és átalakították a belsejét ilyen kórház jellegűvé, és azóta tulajdonképpen az úgy van belülről, tehát további változás aztán nem volt, viszont ahhoz, hogy működjön, most nem alkalmas az épület. Tehát jelenleg ahhoz, hogy akár kereskedelmi szállásként működjön, nagyon sok pénz hiányzik belőle, konkrétan 1 milliárd 200 millió, illetve 1 milliárd 500 millió közé becsülik annak az összegét, amit rá kell fordítani, hogy az tovább működhessen valamiként. Közel 5 hektáros területen van, hátul a 80-as években faházak épültek, és van egy gazdasági épület is. A mostani társasággal ugye többször egyeztettünk már, az ő szándékuk az, hogy a gazdasági épület bontásra kerülne, az ugye 80-as években épült, előtte a 60-as években az lett átépülve, de mind a kettő magán viseli ennek a, hogy mondjam, a nem célszerűen épült épületnek és irodának a sajátosságait, illetve a faházak is elavultak, amik a területen vannak, és a tulajdonosok valóban úgy gondolják, hogy hátul 5 apartmanházat szeretnének épülni, amihez nem minden fa kerülne kivágásra, de valóban vágnának ki fákat, figyelembe véve, hogy a legrégebbiek maradhassanak, és a szomszédos Gabona vendégház épületénél egy szinttel alacsonyabb épülne, illetve a Panoráma Hotel, ami régebben bányászüdülő volt, ott is a beépítettség már túlhaladott a Gabonánál is, tehát itt megtartanák azt a beépítési százalékot, ami a lehetőség, hiszen a Balatongyöröki helyi építési szabályzat szigorúbb, mint a Balaton törvény. Tehát már korábban is voltak olyan paraméterek, amik szigorúbbak. Beépítési százalék, zöld területnagyság, és a testület egyelőre nem járult hozzá semmiféle módosításához a HÉSZ-nek, tehát a helyi építési szabályzatnak, úgyhogy még mindig csak egyeztetések zajlanak, hogy mi mit engedünk, mit szeretnénk. Én polgármesterként természetesen szeretném, hogy a 11 éve lakatlan épület funkcióhoz jusson. Én keresem a megoldást, hogy mi az, amit, milyen közös nevezőt tudunk összehozni. Nyilván a tulajdonosok azért emlegetnek olyat, hogy nekik is van egy üzleti megtérülésük, ami alatt aztán nem érdekli őket a dolog, és akkor esetleg továbbadják, vagy egyszerűen magára hagyják az épületet, ahogy eddig volt. Én azt gondolom, hogy nekünk ez feladatunk, hogy itt újra a település vérkeringésébe hozzuk ezt a páratlan ingatlant, aminek az előkertje csodálatos, és továbbra is az maradna, illetve még azt szeretném elmondani, hogy a környéken is vannak apartmanházak, mert ugye itt a lakásfunkció is esetleg, hogy mondjam,
megoszló véleményeket hoz ki az emberekből. Ott a Gabona Apartmanház, a retro épület, a Bányászüdülővel szembe lévő, illetve a Borbála is apartmanház. Tehát ott is, mint ahogy Balatongyörökön van közel 3000 épített ingatlan, és nyaraló tulajdonosok birtokolják, ők ugyanúgy nyáron is részt vesznek a gazdaság életébe, tehát ők nekünk talán még fontosabbak, mint a turisták, mert ők második otthonuknak tekintik Balatongyörököt, és szeretik, és ők ugyanúgy itt vannak köztünk. Azt is el kell, hogy mondjam, hogy köztük is vannak olyan emberek, akik maguk után becsuknák a kaput, hogy Balatongyörök megtelt. Hát mehetnénk abba az irányba, hogy becsukjuk a kapukat, akkor viszont olyan adóemelésre lenne szükség, hogy azokból történjen a fejlesztés, hiszen a másik oldal, amit naponta hallok, a rossz minőségi utak, felnyomják a gyökerek, mert hál' Isten sok fánk van, tehát folyamatosan a jó utak túl gyorsak, ott az a baj, hogy fekvőrendőr kéne, ami nincs kijavítva, ott pedig az a baj, hogy miért nincs kijavítva, tehát sok a probléma, megcsinálhatnánk azt is, mint Monaco, és akkor vagyunk ennyien, viszont ahhoz olyan finanszírozás kellene az ingatlan tulajdonosok zsebéből, amit nem hiszem, hogy szeretnének. Meg hát nem mehetünk el amellett, hogy kimondottan egy körből jönnek a támadások, tehát 6 emberről van szó, aki itt mozgatja a szálakat, és várom azt, hogy ez a magánember képviselőasszony, hogyha az erdő melletti ingatlanjukat majd átengedje a mókusoknak, akkor gondolom, hogy beszélhetünk arról, hogy itt a magánterülettel, a magántulajdonnal majd milyen mértékű változás lesz, mert nagyságrendbe beleszólhatunk, de újra mondom, hogy az egy magánterület, tehát teljes mértékben most is épülhetnének az érvényes hész alapján. Úgyhogy ennyit tudok erről elmondani. Köszönöm szépen, kiveséztük ezt elég rendesen és részletesen, a többit pedig nyilván a közösségi médiában megtalálják a kedves nézők. Ha már említette a szolgálati lakásfelújítást, akkor beszéljünk egy picit a fejlesztési tervekről, és egy kicsit a 2026-os esztendőről, hogy mi az, amire lehet számítani, vagy meddig tud nyújtózkodni Balatongyörök község önkormányzata. Hát január-februárban ugye el kell készíteni a költségvetést, kicsit még meg kell várnunk azt, hogy kitudódjon, hogy a telephelyünkre lerakott, 11 éve lerakott betontörmelék sorsa mi lesz. Laborba most várjuk a labor eredményt, mert mintát vettek belőle, mire használható fel, vagy esetleg hogy tudjuk értékesíteni, továbbadni, fel kell darálni valószínűleg, ennek mennyi költsége lesz, mert várhatóan 10-15 millió forint nagyságrendben. Tehát ez azért nagyon meghatározza a szabad felhasználású dolgainkat, tehát hogy amivel csak úgy működhetünk. Aztán áram témában mindkét strandunkon kellett áramfejlesztés, illetve kiégett trafókat rököltünk, úgyhogy részben itt kamerafejlesztések lesznek, tehát ezek mind olyan alapfeltételek, Györökön nem volt kamera, és az illegális szemétlerakások miatt elengedhetetlen, illetve hát hál' Isten az a bűncselekmények esetében nagyon visszatartó erő, és ezért szeretnénk a kivezető útjainkat bekamerázni, úgyhogy tulajdonképpen azt tudom mondani, hogy ezek a fejlesztések lesznek az elsődlegesek, és akkor tehát azok a szűk keresztmetszetek, amiket meg kell szüntessünk, illetve fakataszter felmérés például. Tehát ez is nagyon régen valósult meg. Ez is, hogy mondjam, egy olyan örökség, ami szerencsés, mert nagyon sok szép fánk van, de bevizsgáltatni ezeket, hogy karbantartani, mert balesetveszély
elhárítása miatt esetleg mégiscsak ki kell vágni. Ez fontos felelősség, hiszen az elmúlt évben is volt olyan, ami még a vasútra is dőlt, és magánterületre, de ez az önkormányzat biztosítója fizette, de oda kell figyelni elsősorban a megelőzésre. Úgyhogy 3 játszótér engedélyünk járt le, szóval itt a tűvengedélyeket, színpadfedés, az már nem volt elfogadható, tehát lehet, hogy színpadfedést is kell vennünk. Tavaly 17,5 milliós ajánlatot kaptunk, tehát hogy ezeket kell újra átnézni, hogy a működéshez minél inkább, mire indul a szezon, már felvértezve legyünk, és mindenre felkészülve, hogy minél jobban működhessenek majd a programjaink. A civilekről egy kicsit kevés szó esett az a múltkori adásban, hiszen akkor egy kicsit értékeltük a szezont, viszont most van rá lehetőség, hogy egy kicsit átnézzük, hogy milyen civil szervezetekkel tud az önkormányzat számolni, akikben partnert láthat, akik szintén mozgatórugói mondjuk a település működésének, működtetésének, illetve a programszervezésben is azért vannak, akik aktívan kiveszik a részüket. Hát majd, hogy nem mindegyik, azt tudom mondani. Egyébként pont évelejét ezzel indítunk, hogy az önkormányzat képviselőtestülete is átnézi a programtervezetet, aztán ez 7-én, 9-én pedig szeretnénk a civilekkel, illetve a rendezvényszervezőkkel egyeztetni a jövő évi programot, és a legnagyobb ugye nemzeti hét, a Honismereti Köregyesület régóta szervezi, 19. alkalommal lesz idén, majd 26-ban megtartva. Az nagyon fontos rendezvényünk, és nagyon fontos partnerünk. Ugyanakkor a Vállalkozók Egyesülete is már a 25-ös évben 2 programot hozott, a Györök Fesztivál, illetve a Györöki Palacsintás nap, ha jól mondom, Györeki, mert hogy kicsit gyereknap is volt. Ők is 2 rendezvénnyel hozzájárultak a színes rendezvény programkínálathoz, igen, ez a jó szó, és most már nem is tudom, el kell, hogy mondjam, hogy így az őszbe tudtunk helyet biztosítani a örök-györök nyugdíjasok baráti körének, egy külön helységet adtunk, ők is részt vesznek minden rendezvényen, a civil pikniken mindenki, és a Becért és Paphegyért Egyesület úgy működik, hogy a település rendezvényeiben is részt vesz, illetve külön önálló rendezvényekkel, most az adventben minden vasárnap volt program Becehegyen, tehát a helyiek oda is fölmehetnek hozzájuk, úgymond vendégségbe, úgyhogy azt tudom elmondani tényleg, hogy nagyon, nagyon sok civil egyesület van nálunk, akik örömmel rendeznek saját rendezvényt is, és akkor így kiegészítjük egymást. A turisztikai egyesületnek, mint az önkormányzatnak egy kis szerve, is vannak saját rendezvényei, a boros rendezvények, bortúrák, kimondottan az ő rendezvényeik, úgyhogy így együtt... A nyitott pincék például, ugye tavasszal, ősszel. Így van, tehát hogy így kerek egész. És hát ne feledkezzünk el a györöki hamutiprokról, akik ugye amellett, hogy besegítenek a katasztrófavédelemnek, azért a programszervezésből is tényleg ők is kiveszik a részüket, rendezvénybiztosítás, tényleg mindig mindenhol ott vannak. Igen, hála Isten. Szeptember első hétvégén lesz majd újra országos tűzoltó fecskendő bajnokság, és tűzoltó verseny helyesebben, és akkor ennek részeként ez a kis motorfecskendő szerelő bajnokság, igen. Úgyhogy tavaly is nagyon sikeres volt, az önkormányzat is támogatta, úgyhogy szeretnénk, hogyha idén is ilyen széles kínálat lenne. Alig van hétvége, hogy nincs nálunk rendezvény, úgyhogy örülünk ennek, és várják is a helyiek, mindenki.
Sőt, el kell, hogy mondjam, hogy mai napon is, illetve az adventi nyitott ablakok rendezvénye megy ebbe a hónapba, és minden este, hát egy 30-40 fő estéről estére vándorol a nyitott portákhoz, úgyhogy ez fantasztikus, feltöltő rendezvény, mert itt aztán lehet ismerkedni. Valakivel csak pár szót váltani, aztán utána pont úgy adódik, hogy többet tudunk vele beszélgetni. Olyanok is szívesen jönnek, akik most költöztek Györökre, ők szeretnének az emberekkel megismerkedni, és alkalmat ad erre. Abszolút ez a rendezvény, és néha szervezetek is vendégséget fogadnak, például az irodalmi kör, amiről még nem beszéltem, fantasztikus, havonta összeülő verselemzéseket hallgatnak meg, most kimondottan volt egy karácsonyi, én is részt vettem rajta, tehát nagyon felemelő pillanatokat biztosítanak ezek a rendezvények. És ami még eszembe jutott, hogy a községi kórus, tehát hogy van egy saját énekkar, akik a különböző rendezvényeken, alkalmakon fel tudnak lépni. Szoktak fellépni, sajnos most pont a karácsonyin Niki beteg lett, belázasodott szegény, most elmarad, de minden rendezvényünkön nagyon szépen szerepelnek, és tényleg emelik a rendezvény fényét. Akikről még nem beszéltünk, a horgászok és a horgászturizmus, meg itt a Balaton part szűkebb sávja, ugye, ami még az önkormányzathoz tartozik, és nem a vízügyi igazgatósághoz, tehát ugye önöknek is ezekbe a dolgokba van beleszólási lehetőségük. Hogyan tudnak kijönni a horgászokkal? Hát én horgászfeleségként én támogatom a horgászatot. Én ott voltam a horgászkonferencián is, Siófokon, a csónakkikötőnk is van, és a Horgász Egyesület vezetőjével és helyettesével mentem együtt, és ugye szállás helyem volt, most már nem a sajátom, de mindig is fontos volt számomra, hogy a turisták is tudjanak horgászni. Még nem mondhatom nyugodtan, hogy bárhova mehetnek, mert nagyon kevés a horgászhely. A csónakkikötőbe elvileg csak a tagoknak lehet, és 350 tag van körülbelül. A parton, a strand nyitvatartási időn kívül megengedjük a horgászatot. Ez is mondjuk kicsit megosztó, sőt a strand végében van egy olyan hely, ami már nem a strandhoz tartozó hely, ott nyáron is nyitvatartási időn kívül megengedett a horgászat. Én abban látom a lehetőséget, amit Szári Zsoltnak mondtam is, hogy közösségi stégeket létesíteni a Balatongyöröki partszakaszon is. Ők kezdeményezték, tehát a Hallgazdálkodási ZRT ezt 10-12 közösségi stéget szeretnének a Balatonparton. Én mondtam, hogy én jelentkezem, mert várta az önkormányzatok jelentkezését. Én szeretnék, én abba találom a megoldást. A csónakosok ugye be tudnak menni bárhová, a nádban lévő illegális helyek pedig nem megoldás. Tehát nagyon sokan nagyon ragaszkodnak hozzá, sőt egyelőre most nagyon nem is tudunk annyira fellépni még, mert a vízüggyel közösen ez egy hosszadalmas folyamat, nehéz, viszont az sem megoldás, hogy 220 helyen föl van szabdalva a nád, nekünk 7 kilométeres szakaszunk van, tehát körülbelül ennyi stég vezet be a vízbe, és nem tesz jót ez, hiszen az algásodás, ami azért előfordult időnként, 3-4 napot durva állapotban volt a víz, és akkor is a szél és a nád oldotta meg a problémát. Tehát, hogy a funkciója az, hogy szűrje, és ennek akkor tud eleget tenni, hogyha megfelelő vastagságban ez az nád itt van. Úgyhogy szerencsések vagyunk ebből a szempontból, de mindenhol van. Tehát az a baj, hogy terjed. Valahol nem, nálunk Balatongyörökön terjed. Olyan helyeken is, ahol régebben nem volt. De az, hogy hát úgy tűnik, ott kell, hogy maradjon. Tehát próbálkozunk, de
nehéz a Nemzeti Parkkal. Meglátjuk majd a 2026-os esztendő így a hallgazdálkodással karöltve mit hoz ebben a kérdésben. Biztos, hogy sokan örülnének egyébként ezeknek a közösségi stégeknek, hogy akkor, ha aki nem tud csónakozni, legalább akkor nem partról, hanem tényleg kulturáltan ezekről a közösségi stégekről tudjon adózni ennek a szenvedélyének. A műsoridőnk lejárt, úgyhogy nagyon köszönöm, hogy itt járt nálunk, és most is nagyon hasznos témákról sikerült beszélnünk. 2026-ban is elvárjuk ide a stúdióba. Önnek, kedves családjának és a település minden lakójának áldott békés karácsonyt és egy sikeres, boldog, egészségben gazdag új esztendőt kívánunk. Köszönöm szépen, viszont kívánom. Önöknek köszönöm a figyelmet, ne felejtsék el, hogy ezt az adást a szokott helyeken, szokott időpontokban visszanézhetik, és hogy így keddenként a híradó után Balatoni Mozaik, bár most lehet, hogy egy kis szünet lesz itt a karácsonyi újévi időszakban, de 2026-ban ígérem, hogy folytatjuk tovább. A műsor készítői és a televízió munkatársai nevében és a kedves nézőknek kívánok áldott békés, szeretetteljes karácsonyt, és reményteli, sikeres, gazdag és egészséges új esztendőt. Találkozunk 2026-ban, viszontlátásra!